177 milliárd forint értékben önök már pályáztak az állattenyésztési telepek korszerűsítésére, kertészeti beruházásokra, takarmánykeverők és feldolgozók beruházására és természetesen az élelmiszeripari beruházásokra. Fantasztikus bizalom, hiszen 4-5-szörös túligénylése van ezeknek a pályázatoknak. Azt hiszem, hogy ha valami bizalmat jelent, ha valami bizalmi tényező, akkor pontosan az, hogy az agrár- és élelmiszeripar szereplői akarnak vállalkozni, akarnak beruházni, és készek is erre, hiszen ezek már mind benyújtott pályázatok. És a harmadik pedig szeretnék egy új támogatási konstrukciót bejelenteni itt a nagy nyilvánosság előtt, a fiatal gazda támogatást és pályázatot, hogy hogyan tudjuk segíteni a generációváltást, ami megint csak az ágazatunkat nagyon súlyosan érintő kérdéskör, hogyan lesz ez így a közeljövőben, hogyan tudunk úgy segítséget nyújtani, hogy a generációváltás sikeresen le tudjon zajlani.